Sziasztok! Itt vagyunk a mai videóban, és ebben a mai videóban Noah's Brawl Stars-ozni fogunk, és pusolni fogunk karaktert. Try some snake oil extract! Minden jövőjük Noah's-ba. Ugyebár már van egy pár maxos rankú karakterem, most Dynamite-ot fogunk pusolni. Aki követett 68 feliratkozós Mr. csatornákat, az biztos is megvan, mert nekem ez van vagy az 5. csatornának, és nem tudom még mennyi lesz, remélem ez lesz a visszaadott. Nem igaz. Oda nem srácok, egy vesztéssel kezdünk. És így most nem. Igen. Mindegy, hozok akkor szerintem Angelo-t, mert abban lehet, hogy jobb össze. Vagy hát nem lehet, hogyha nem remélem. Fierce, fabulous, and fly! Just keep breathing! I am the drama! Na nézzük, srácok! Amúgy ezt egy ilyen körülbelül 10-11 perces Giving Cupid core. így elmondanám. Ezzel nem szeretném olyan beszélni. Darling. Drum please! Ba-dum! Just keep breathing! You got served! That was sketchy. Nem bírtam elugrani, srácok. De most nehogy már, hogy ebből Oh, looking for a snack. valaki vinni valami fordulatot is. Már 4 perce megjön ugye a videó, srácok, ami nem tudnám. Potential Még van. satisfaction guaranteed. Keresek valami gyerekeket. Amúgy leveszem a hangot, hogyha valakit zavarna. Jó, így egy ennyi hangot hagyok. Pont jó legyen. Így ennyi. Indulj!
Jó, akkor inkább menjünk randomokkal. Most nem akarom itt elhúzni az időt. Time to seal the deal. Nézzük. Most, hogyha akartok majd a jövőben egy ilyen hosszabb live-okat is, akkor majd szóljatok, hogy szoktunk mellett. Én szívesen gyertek nektek sok tartalmat. Mely, hogyha sokan nézitek, és tetszik nektek, akkor én azt tudom, hogy ez tetszik nektek, és akkor csinálok többet. Ugyebár ez így működik. Nem tudom, úgy News Brawl Starsból, ha akartok sokat, akkor csinálok, ha nem akartok, akkor most kaptak. How unfortunate. Enjoy your treat. Akkor is kapja. Bloody caramel! Jó, a fájt azt szerintem leosztottátok. De nem. The contract. Jó, GG. Na. Ha amúgy szeretnétek majd velem játszani, akkor azt majd live-ba megtehetitek. Mikor majd itt többen fogtok engem nézni, meg minden, akkor majd szerintem többen fogjátok nézni a live-okat is, meg minden, és többen bírtok majd játszani velem. És amúgy nagyon szeretnék veletek játszani News Brawl Starsba is, meg sima Brawl Starsba is. Csak sima Brawl Starsot nem tudom mennyit bírok gyártani, de majd szerintem csinálok abban is tartalmakat. Mert abban is van egy pár fután, meg minden. És azt is szoktam játszani. De hogyha szeretnétek ilyen másfajta videókat is, mint például játszunk mondjuk nem tudom, most nem jut eszembe a neve, de annyi, hogy bírok csinálni Robloxról is videókat, bírok csinálni bármiről. Ha akarjátok, akkor letöltöm a Stumble Guys-t is, de csak hogyha nagyon akarjátok, és akkor csinálok abból is. Mi van? Nagyon rosszul kezdtünk. Rosszul folytatunk. Nem jót jelent, mert meghalok. De miért állt meg egy helybe az előző körbe? Most semmi se jut amúgy eszembe. Sprout. Na, végre. Nem vagyok hülye. Jó, GG. Ezt lehozta a gyerek. Nem tudom, hogy mostan mit fogunk alakítani, de szerintem ezt is meg fogjuk nyerni, hogyha nagyon koncentrálunk. Ja, nem. Elveszítettük. Mindegy, nem érdekel. Hogy a fényben nőjön, minden backlingelünk, ilyenek, és global fame 2 leszünk, ott van, global fame 2, és amúgy, hogyha
meg lesz a 1000 feliratkozó, akkor megmutatom az arcomat is, és gyártani fogok ilyen mindenfajta videó lesz, annyit tudjatok, hogy majd lesznek olyan videók is, hogy így elmegyünk ilyen paraházakba, ilyenek, azt majd megbírjátok nézni, meg minden, és hát ja, az majd minden lesz. De az majd még a jövőben lesz, szóval addig várjatok, srácok, és majd jövök. Na de szerintem megyek még egy kört bóva, és utána már szerintem vége a videónak, azért mert nem akarom túl hosszúra se, meg túl rövidre se. Ez egy ilyen gyors bemutatkozás, meg videó, minden. És amúgy az igazi nevem az Zsombor, tehát átváltoztattam Mr. Killerre, sokszor Mr. Killer volt a nevem, és most már megszoktam, hogy az. Szóval mostantól Mr. Killernek hívhattok. De hogyha valaki nem tudná, hogy ez nem a Zsombor. Jó, szerintem le fogja hozni. Nem hiszem. Mindegy, menjünk a medved végére. Le fogja hozni sima. De létszik, ne húzzátok már az időt. Lehozza. Vagy mégse? Nem fogja. És nem hozza le. Ilyen nincs. Jó, most már le kell hozzam. Nem érdekel, ott lesz a kitfix, meg ilyen hadék, azt kapcsolja be. Ott van állapít. Úgy ott van állapít, hogy állapít. Amúgy lehozzuk szerintem. De így elszoktam bízogatni, hogy nincs lehozom le. Mindegy, ezt lehozza, gyerek. Jó, GG. És most... Hogy lesz? Hogy itt muszáj meglegyen. Jó. Nice, lehoztam, srácok. Na, de én szerintem ebben fejezném a videót. Én köszönöm szépen nagyon, aki megnézi a videót. És hogyha tetszett, akkor nyomjatok rá egy lájkot. És iratkozzatok fel a csatornámra. Én Olá Zsombor voltam, más néven Mr. Killer. Sziasztok!